Kis terpeszbe legyen a lábatok, talpa talajon, teljesen simíts rá, vállakkal nyújtózz lefelé, fejtetővel felfelé, és a két kezemet az ölembe teszem, és becsukom a szemem. És figyelmet most a légzésemre irányítom. Azzal, hogy a figyelmet a légzésemre irányítottam, már egy változást hoztam létre a légzés áramlásban, de ezt tudatosítom, és a továbbiakban csak hagyom megtörténni a légzés. És követem a figyelmemben a légzés áramlását. Követem a levegő útját a testben, belégzéskor és kilégzéskor is. És megfigyelhetem, hogy eddig tudom a figyelmemmel követni a légzés áramlást. Megfigyelhetem azt is, hogy hogy követi a test a légzést. Milyen érzeteket hoz ez számomra. És mint egy tanúállapotból, tehát ilyen kívülről rátekintve, vagy felülről rátekintve, figyelem a továbbiakban a légzésemet. És megtartom a légzés figyelésen a figyelmet, nem engedem, hogy a gondolatok elkalandozzanak. Ha elkalandoznának a gondolatok, akkor a figyelmet visszairányítom a légzésem figyelésére. Kiterjesztem most a figyelmet a teljes testemre, és megfigyelem most a test felől jövő érzeteimet. És ezeket az érzeteket is tudatosítom. Hogyha netántán valahol feszültséget érzékelnék a testben, akkor a figyelmemet arra a pontra irányítom. Engedem, hogy a légzésem is oda irányuljon, és finoman átlélegzem azt a területet, hogy ezáltal ott is feloldódjon a feszültség. Majd figyelmet most a lelkem felé irányítom, és megfigyelem a lelkem felől jövő érzeteket is. És tudatosítom azokat. Hisz tudom, hogy bármilyen inger ér, az lenyomatot hagy a testben, a lélekben is. És ezeket tudatosítva fel lehet oldani ezeket a lenyomatokat. Megengedem, hogy ez a finom légzés áramlása egyre beljebb és beljebb vigyen. Egyre közelebb és közelebb önmagamhoz.
becsukott szemeimre helyezem, és elzárok minden fény. Érzékelem a tenyerem melegét, energiáját. Majd pislogva nyitom a szemem, és belenézek a sötétségbe. Ujjaim közt fényt engedem. Átsimítom az arcom, és leengedem a kezem hivatartásba. Meghajlással köszönjük egymásnak. És most légző gyakorlattal folytatjuk. A légzés kiegyenlítést fogunk végezni. A középső és a mutató ujjamat ide a homlokomra teszem, a két szemöldök közé. Hüvelykujjam a jobb, gyűrűs ujjam a bal orrjárat fölé kerül. Most elzárom a jobb orrjáratot, és belégzésre bal oldalon. Om1, Om2, Om3, Om4. És most kilégzés a jobbon. Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki bal Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki jobb Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki bal Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki jobb Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki bal Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki jobb Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki bal Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki jobb Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Ki bal Om1, Om2, Om3, Om4. Be Om1, Om2, Om3, Om4. Utolsó ki jobb Om1, Om2, Om3, Om4. És most leteszem a kezemet a közelembe. És csak figyelem a légzést, és most hagyom megtörténni. És megfigyelem, hogy érzek-e bármilyen változást most itt a légző gyakorlat után. Majd a következő kilégzésre hajtom előre a fejem, és megnyújtom a nyak hátsó részét. Belégzésre nyújtózom az állal előrefelé, felfelé. Kilégzésre hajtom előre a fejem. Belégzésre nyújtózom az állal. Kilégzés, hajtom előre a fejem. Belégzés, nyújtózom az állal. Kilégzésre hajtom előre a fejem. Majd belégzésre megállítom középen. Kilégzésre döntöm a fejem balra, finoman tolom le a jobb vállat. Belégzés közép, döntöm a fejemet jobbra, és tolom le most a bal vállat. Belégzés közép. Dönt a fej balra, finoman nyújtom az oldalsó izmokat. Belégzés közép. Kilégzés jobbra, dönt a fej. Belégzés közép. Kilégzés balra dönt. Belégzés közép, és utolsó kilégzés jobbra dönt. És belégzésre középen megállok, majd kilégzésre fordul a fej balra, hátra. Belégzés közép, jobbra, hátra. És belégzés közép, balra, hátra. Belégzés közép, jobbra, hátra. Belégzés közép, balra, hátra. És közép, jobbra, hátra. És középen megállok. Kilégzésre előre hajtom a fejem,
Belégzésre balra felfejkőzést indítok, kilégzés engedem jobbra le, és ebbe a körben maradok, ebbe az irányba, figyelek a szervezet visszajelzéseire, ha szédülést érzek, akkor túlságosan nem hajtom hátra a fejem. Engedem még tovább lazulni a nyakizmokat. Majd lent középen megállítom a mozdulatot, és belégzésre indítom jobbra fel, kilégzés jön balra rá. És most párszor itt megismétlem a körzést, jól esően, finoman átmozgatva a nyak területét. Majd középen lent megállítom a mozdulatot, és belégzésre középre emelem a fejemet. Majd ráteszem a kezeket így a vállakra, nyújtózom oldalra a könyökökkel, jönnek előre a könyökök, kilégzés, majd nyitom jól a karokat, belégzés és kilégzésre elő összeérint, belégzésre nyújtózom hátrafelé, és egy finom domborítás és homorítás lehet a felső háti szakaszban, a mellkas terében. Még jobban meg tudjak nyújtózkodni. Majd akkor jövök újra vissza egy oldalra, megállok, majd innen felfelé nyújtózom a könyökökkel, mintha fej mögött összeérinteném a csuklókat, majd jönnek vissza a karok. És nyújtózom fel a könyökökkel, és jönnek vissza a karok. Felnyújtózom, és jönnek vissza. Még egyszer felnyújtózom, és megállítom a karokat, majd elől zárom a könyököket, és hátra felé válkőzést indítok. Próbálom itt is minél nagyobb körben, itt is lehet egy finom domborítás, homorítás a törzs felső részében. Majd hátul állítom meg, és elindítom előrefelé is. És ez nyugodtan mehet a saját légzésritmusban. Követem a saját légzésem ritmusát, a testem ritmusát. Majd elől megállítom, nyújtom a karokat, tenyérrel felfelé vannak a kezek, majd hajlítom. Nyújtom és hajlítom, és ez a mozdulat is megy nyugodtan a saját nyújtózásban, a saját ritmusban. Jól végignyújtom a karokat, oldom a karokban is a feszültségeket. Majd kinyújtva hagyom a karokat, tenyérrel lefelé fordítom, hüvelykujjamat ökölbe zárom, és kifelé csuklókörzést indítok. Végig a tenyerek nézzenek a talaj irányába. Majd megállítom középen, elindítom az ellenkező irányba, arra is körzök. Majd megállítom, és hirtelen szétnyitom az ujjakat, majd ökölbe zárom. Kinyitom, ökölbe zárom. Kinyitom, ökölbe zárom. Kinyitom, ökölbe zárom. És még egyszer kinyitom, és innen már csak leengedem a kezeket a térdekre. Megkapaszkodom a térdembe, belégzésre megnyújtom a hátam. Kilégzésre elkezdek finoman domborítani, hajtom előre a fejem. Belégzésre pedig finoman homorítok, tehát nyújtozok, és finoman a mellkasommal egy kicsit a felfelé, előrefelé nyújtózva, egy kis finom homorítást hozok létre.
kezeket, és ez is mehet a saját ritmusban, a domborítás, homorítás, követve a légzés folyamatát, követi a test. És engedem finoman átmozgatni a törzset, illetve a gerincosztopot. Következő domborításban egy picit bent maradok. Hajtom előre a fejem, amennyire csak tudom. Domborítok a háttal, mélyeket lélegzem. Engedem még a maradék feszültségeket is távozni a törzsből. És a következő belégzésre oldottan jövök vissza középre, majd felnyújtom a karokat. Belégzés, majd megy a bal kéz, döntök balra, kilégzés, belégzés közép, megy le a jobb kéz, döntök jobbra, és belégzés közép, döntök balra, belégzés közép, döntök jobbra, belégzés közép, döntök balra, belégzés közép, döntök jobbra, belégzés közép, még egyszer, döntök balra, belégzés közép, döntök jobbra, majd belégzésre középen megállok, megnyújtózom, majd megy a jobb kéz a bal térdre, a bal kéz a hát mögé tenyérrel felfelé, utána nézek, belégzésre jövök vissza, középen megnyújtózom, megy a bal kéz a jobb térdre, jobb kéz megy a hát mögé, utána nézek, és belégzésre középen megnyújtózok, majd csavarok balra, kilégzés, belégzés közép, csavarok jobbra, kilégzés, belégzés közép, csavarok balra, és közép, csavarok jobbra, és közép. Még egyszer mindkét irányba csavarok balra, középen, felnyújtózok, csavarok jobbra, középen felnyújtózok, és csak leengedem a kezeket. Elemelem most a bal lábamat, és átfogom a kezekkel, az összekulcsolt kezekkel, és húzom a mellkashoz, és visszaengedem. Húzom a mellkashoz, kilégzés, belégzésre visszaenged. Kilégzés, húzom a mellkashoz, belégzés, visszaenged. Kilégzésre húzom a mellkashoz, és meg is tartom. Finoman átlélegzem ezt a nyújtózást. Próbálom mindig egy kicsit közelebb és közelebb húzni a térdet a törzsönhez. Vagy belégzésre visszaengedem, és ugyanúgy még tartom a lábamat, és így döntöm jobbra-balra, illetve forgatom. Inkább így mondom, forgatom. Kifelé, befelé forgatom. Hát tulajdonképpen a térdemet mozgatom, de ugye a csípő izület van átmozgatva ezzel. Majd megállítom középen, és most kifelé körzök a lábbal. Finom kis alátámasztást ad a kar, illetve még a kezeket arra tudom használni, hogy kezek irányítják most ezt a körzést. Majd megállítom, és elindítom az ellenkező irányba is.
Majd megállítom középen, és így a térdhajlatomat megfogom, majd belézésre nyújtom a lábam, kilézésre hajlítom. Belézésre nyújtom, kilézés hajlít. Nyújt, hajlít. Nyújt, hajlít. Még egyszer nyújt, majd hajlítom és leengedem a bal lábat, és most jön fel a jobb láb, átfogom a térdem, belézés után kilézésre jön a mellkashoz, belézésre visszaenged, kilézés mellkas, belézés vissza, kilézés mellkas, belézés vissza. Kilézés mellkas, és most itt meg is tartom. Ha jól esik, akkor bármikor lehet egyet sóhajtani, és csak engedem, hogy a légzés áramlás oldja a feszültségeket. Majd visszaengedem középre, és jön a kibe forgatás, kifelé, befelé forgatás. Majd megállítom középen, és most kifelé körből, és így a kezemmel egy kicsit így átveszem az irányítást. Megpróbálok alátámasztás mellett még további nyújtózást létrehozni az izületben. Majd megállítom középen, és elindítom a másik irányba is. Majd megállítom középen, és ugye a térdhajlatomat megfogom, belézésre nyújtom a lábat, kilézésre hajlítom, nyújtom, hajlítom, nyújtom, hajlítom, nyújtom, hajlítom, még egyszer nyújtom, majd behajlítom és úgy teszem le, és kinyújtom csak így a lábakat, és a sarkamon támasztom meg a lábakat, hátam mögött megkapaszkodom a székbe, és jól most megnyújtózom a sarkakat, tehát pipálnak a lábfejek. És most ezt a nyújtózást így megfigyelem, és át is lélegzem. Majd leteszem a talpakat a talajra, és most megfigyelem ezt a nyújtózást, és ugyanúgy átlélegzem. Majd ismét a sarkamon támasztom meg, majd leteszem a talpakat. Tehát most tulajdonképpen a pipaspic mehet, átnyújtóztatom a láb előső, hátsó felszínét is, közben ugye a bokákat is átmozgatom. Majd megállítom középen a mozdulatot, és kifelé és befelé fordítom a lábfejeket. Középen megállítom, megint így a sarkamon támasztom meg a lábakat, összehúzom a lábujjakat, és széttárom. Összehúzom, széttárom. Összehúz, széttár. Még egyszer összehúz,
széttár, és szépen talpra húzom a lábakat, és elhelyezkedem a széken, tehát a széknek a szélére csücsülök, összezárom a belső talpéleket, és kulcsolom a kézujjakat, és belégzésre felnyújtózom a karokkal, és így a kezek után nézek. És átlélegzem a nyújtózást, így a kéz ujjakban is még tudom oldani a maradék kis feszültségeket ebben az átnyújtózásban. Majd jön középre a tekintet, és most hozom a kezeket így a tarkóhoz, és nyújtózom így a könyökökkel hátrafelé. És kilégzésre finoman döntök balra, belégzés közé, döntök jobbra, belégzés közé, döntök balra, belégzés közé, döntök jobbra, belégzés közé, döntök balra, és most bent maradok ebbe az oldalra döntésben, nyújtózom hátrafelé a könyökökkel, finoman a testnek a síkjára is figyelek, mellkasom előrefele néz, és akár a tekintet lehet jobbra fel, majd belégzésre jövök vissza középre, döntök jobbra, megint figyelem az oldalamon a nyújtózást, figyelek a törzsre, és nézek balra fel, és folyamatosan lélegzem a nyújtózás közben, majd belégzésre jövök vissza középre. Marad így a kéztartás, kilégzésre finoman döntök előre, ugyanúgy megtartom a könyökökben a nyújtózást, belégzésre jövök vissza középre, majd így finoman tolom bele a fejemet a tenyerekbe, és nyújtózom felfelé az állal, és jövök vissza középre. Kilégzés, döntök előre, dolgoznak a törzsizmok. Belégzés, jövök vissza középre. Nyújtózom az állat, és jövök vissza középre. Kilégzés, döntök előre. Belégzés, jövök vissza középre. Kilégzés, nyújtózom az állat. Belégzés közé. Kilégzés, döntök előre, most bent maradok az előre döntésben, és figyelem, ahogy jól nyújtózik a törzsem. Próbálom minden egyes légzésre mindig még kicsit jobban megnyitni a vállakat, nyújtózom a könyökökkel, és a következő belégzésre jövök vissza középre. Kilégzésre finoman nyújtózom az állat, felfelé tekintek, és egy olyan érzetet hozok létre, mint hogyha a mellkassal felfelé nyújtóznék. És jövök vissza középre, vagy felnyújtózom a karokkal, jól megnyújtózom, bontom a kéztartást, és leengedem a megint összekulcsolom a kézujjakat, belégzésre felnyújtózom, majd hozom ide a mellkashoz a kezeket, és így nyújtózom mindkét karra, aktív mindkét kar, és a következő kilégzésre fordulok most balra. Belégzésre jövök vissza középre, és kilégzésre fordulok jobbra. És belégzés közé. Fordulok balra. Belégzés közé. Fordulok jobbra. Belégzés közé. Fordulok balra, és meg is tartom a finom csavarást, és átlélegzem. És jövök vissza középre, majd fordulok jobbra, megtartom most itt a csavarást, és átlélegzem. És
és jövök vissza középre. Felnyújtózom a kezekkel, a kezek után nézek, és bontom a kéztartást, engedem le a karokat, ellazítom. Kulcsolom megint a kézujjakat, belégzésre felnyújtózom. Kilégzésre döntök előre. Belégzésre jövök vissza középre. Mennek a kezek a hád mögé, összekulcsolom a kézujjakat. És döntök úgy előre, hogy most emelem fel a karokat. Majd belégzésre jövök vissza középre. Összekulcsolom a kézujjakat, felnyújtózom a karokkal, felfelé fordítom a tenyerem, kilégzésre döntök előre. Belégzésre jövök vissza középre. Vontom a kéztartást, és viszem a hát mögé a kezeket, és ott kulcsolom a kézujjakat. Döntök előre, és emelem a karokat. Úgyhogy a hát mögött maradnak a karok. Majd jövök vissza középre. Felnyújtózom a karokkal, összekulcsolom a kézujjakat, felfelé fordítom a tenyerem, és így döntök előre. És egy picit bent maradok most ebbe az előre döntésben. Megint jól megnyújtóztatom a törzsem. Nyújtóznak a karok. Karjaim a törzs meghosszabbítása. Belégzésre jövök vissza középre. Most bontom a kéztartást, megy a hát mögé. Itt összekulcsolom a kézujjakat. Nyújtózom a karokkal. Kilégzésre döntök előre, és emelem a karokat olyan magasra, amilyen magasra csak tudom, és most ezt itt meg is tartom, és átlélegzem. Majd belégzésre jövök vissza középre, bontom a kéztartást, és így leengedem magam mellett a kezeket. Most jövök ki bal oldalra. Bal láb lesz elől, és így a jobb lábat, amennyire tudom, kinyújtom, és itt a székkel lehet egy kicsit a helyünket megkeresni, hogy a medence alá legyen támasztva, de a lábaknak adjon egy szabad mozgásteret. Majd összezárom a tenyereket, és belégzésre felnyújtózom a karokkal, utána nézek, és kilégzésre jönnek vissza a kezek a szívközponthoz. Belégzésre felnyújtózom a karokkal, kilégzés, jönnek a kezek a szívközponthoz. Belégzésre felnyújtózom, kilégzés, jönnek vissza a kezek. Belégzésre felnyújtózom, bent is maradok ebben a nyújtózásban. Mintha minden egyes belégzéssel mindig egy picit felfelé nőnék egyet. Növekednék, nyúlik a törzs. Majd bontom a kéztartást, és jön előre a bal kéz, a hát mögé a jobb. Jövök harcos kettesbe. Most a tekintet az a bal kéz középső ujján, vállakkal finoman nyújtózok lefelé. Most úgy nyújtózok a karokkal, mintha húznák a karjaimat. Majd megy a jobb kezem a jobb lábra, bal kezemet hozom itt a bal fülhöz, és finoman hajlítok hátra. Majd jövök vissza harcos kettesbe, és megy a bal kéz a bal lábra, jön a jobb kéz a fül mellett, előrefelé nyújtózik, azaz. Jövök vissza harcos kettesbe, megy a jobb kéz a jobb lábra, bal karral nyújtózom hátrafelé. Jövök vissza oldaltartásba a kezekkel, majd megy a bal kéz a bal lábra, jobb kar jön előre. Belégzésre középen megállok egy pillanatra, majd most bent maradok, tehát jobb kéz megy a jobb lábra, bal karral nyújtózok a fül mellett. Felfelé tekintek, nyitom a mellkast, és jól átlélegzem a nyújtózást. Jövök
vissza középre, megnyújtózom a karokkal, majd megy a bal kéz a bal lábra, jobb kéz jön a fül mellé, nyújtózom, és a jobb kezem alatt megpróbálok feltekinteni. Berézésre jövök vissza harcos kettesbe, majd innen fordul a törzs a bal láb irányába, felnyújtom a karokat, összezárom a tenyereket, harcos hegy, majd jönnek le a kezek a szívközponthoz, és innen megy a jobb kezem most a bal lábra, és a bal kézzel nyújtózom fel. Benézésre jövök vissza harcos egyesbe. Jön le a kéz a szívközponthoz. Majd zárom elő a lábakat. Elhógatom a karjaimat, és oldottan döntök rá a lábakra. Ha jól esik, akkor akár a fejemet is előre hajthatom. Ellazítom a nyakam, a vállam, az egész törzsem. Ha nem esik jól, vagy magas a vérnyomás, a fejemet így kiemelem. Majd szép lassan, domború háttal csücsülök fel, és jövök át most a jobb oldalra, jobb láb lesz elől, bal lábamat nyújtom. Megint elhelyezem magam a széken, megtaláljam a medencémet, hogy alá legyen támasztva, imatartásban van a kéz. Belézésre felnyújtózom a karokkal, utána nézek. Kilézésre jön vissza a szívközponthoz. Belézésre felnyújtózom. Kilégzés jön vissza a szívközponthoz. Belégzésre felnyújtózom. Kilégzés szívközpont. Belégzésre felnyújtózom, megtartom a nyújtózást, a kezek után nézek. Jó mélyeket lélegzem. Majd bontom a kéztartást, jön előre a jobb kéz, hát mögé a bal, és most a jobb kéz középsúlyámon a tekintet, vállakkal finoman nyújtózok lefelé, törzsemmel nyújtózok oldalirányba, vagy nyitom oldalirányba, és átlélegzem most a harcos kettes pózt. Majd jön a bal kéz a bal lábra, jobb kar jön a fül mellé, hajlítok hátra. Jövök vissza harcos kettesbe, majd jön a jobb kéz a jobb lábra, és most a bal karral nyújtózok előre. Jövök vissza harcos kettesbe, hajlítok hátra. Jövök vissza középre, döntök előre, bal karral nyújtózom. És közé. Hajlítok hátra, bent is maradok a hátrahajlításban. Most a nyújtott jobb kéz alatt nézek fel. Jövök vissza középre. Majd megy a jobb kéz a jobb lábra, és most a bal karral nyújtózok a fő mellett előrefelé, és a bal kéz alatt nézek fel. Belégzésre jövök vissza a harcos kettesbe, majd innen jövök harcos egyesbe, fordul a törzs a jobb láb irányába, felnyújtózom a karokkal. Jönnek le a kezek a szívközponthoz, és most megy a bal kéz a jobb lábra, és a jobb karral nyújtózom fel. Utána nézek. Bent maradok a nyújtózásban, folyamatosan lélegzem.
majd jön le a jobb kéz, felnyújtózom, alsósítésbe is leengedem a kezeket, és jövök vissza, középre zárom a lábakat. És megint kilézésre döntök előre. Ellazul a törzs, a váll, a kar, nyak, a fej. Majd domború háttal csücsülök fel. Terpezt nyitok, és így kifelé fordítom a lábfejeket. És még igazítom magam a széken, hogy medencém is alá legyen támasztva, de a csípőt is tudjam nyitni. Összekulcsolom megint a kézujjakat, felnyújtózom a karokkal. Jól megnyújtózom, belelélegzem magam most ebbe a csípőnyitásba. Majd jönnek a kezek ide a tarkóra. Megint nyújtózom a könyökökkel. És most közelítem a bal könyökömet a bal térdemhez. Belézéssel jövök vissza középre. Közelít a jobb könyök a jobb térdhez. És belégzés közép. Bal könyök, bal térd. Belégzés közép. Jobb könyök, jobb térd. Belégzés közép. Bal könyök, bal térd. Belégzés közép. És jobb könyök, jobb térd. Belégzés közép. Most bent maradunk. Bal könyök, bal térd. Nyújtózom jól a könyökökkel, tekintek jobbra fel. Folyamatosan lélegzem. Belégzésre jövök vissza középre. Kilégzésre jobb könyök, jobb térd. És most tekintek balra fel. Belégzésre jövök vissza középre. Most csavarunk, tehát jön a jobb könyök a bal térdhez. Belégzésre jövök vissza középre. Jön a bal könyök a jobb térdhez. Belégzés közép. Jobb könyök bal térd. Belégzés közép. Bal könyök jobb térd. Belégzés közép. Jobb könyök bal térd. Belégzés közép. Bal könyök jobb térd. Belégzés közép. Jobb könyök bal térd, és most itt bent maradok, és amennyire csak tudok, nyújtózom és csavarodom. Jövök vissza középre, és most bal könyök jobb térdben maradok. Jövök vissza középre, majd felnyújtózom a karokkal, jól megnyújtózom. Majd bontom a kéztartást, és nyújtózom most oldalra a karokkal. Az oldalra nyújtózást megtartva szép egyenes háttal döntök előre, és belégzéssel jövök vissza középre. Egyenes háttal döntök előre, belégzéssel jövök vissza középre. Döntök előre, belégzésre jövök vissza középre, és még egyszer döntök előre, bent és maradok az előre döntésben. Folyamatosan lélegzem, nyújtózom.
belégzésre jövök vissza középre. Most mennek a kezek a hát mögé, és megtámasztom magam a széken, ahol tudom, vagy az ülő részén, vagy ahol éppen meg tudom magamat támasztani. Jól megnyitom a mellkasterét, egy kicsit így kiigazítom a csípőnyitást is, lelfejeket kifelé fordítom, és innen finoman kezdem hátrahajlítani a fejem, felfelé tekintek, és belégzésre hozom vissza a tekintetemet középre. Finoman viszem hátra a fejem, ugye abban az esetben, ha szédülök, akkor csak nyújtózom az állal, és jövök vissza középre. Megint megy hátra a fej. A fejnek a hátra végtelével próbálok egy kicsit jobban homorítani, de közben a medencémre is figyelek, hogy billentem, majd jön vissza középre a tekintet. És még egyszer megy a fej, és most ebbe bent is maradok, jól átlélegzem, és figyelem a finom homorítást a hátamban, figyelem, ahogy finoman billen a medence, jól megnyílik a medence és a törzs előső felszíne. Majd jön vissza középre a tekintet, hozom vissza a kezeket, zárom elől a lábakat, megint lelógatom a karokat, és egy előrehajlással lazítok, nyújtózom. Majd szép lassan domború háttal Jövök fel. És most fel is állok a székemről, és a székemet a matrac elejére teszem. Legyen kis terpezve a láb. Egy picit távolabb állok a széktől, de csak egy kicsit, hogy ilyen kis teret tudja magamnak adni. Két kéz a széknek a háttámláján, és kilégzésre döntök előre. Tolom lefelé a széket, szép egyenes a hát. Belégzésre jövök vissza középre, és innen, ahogy a széken kapaszkodom, megint lefelé tolom, finoman hajlítok hátra, és jövök vissza középre. Döntök előre, szép egyenes a hát, nyújtom a térdeket, belégzésre jövök vissza középre, finoman hajlítok hátra, és belégzés közé. Döntök előre, és belégzés közé, hajlítok hátra, és közé. Most felnyújtom a bal kezem. Döntök előre ezzel a nyújtózással, belégzésre jövök vissza középre, és így hajlítok hátra. Belégzésre középen megállok, kilégzésre döntök előre, belégzésre jövök középre, hajlítok hátra, és most bent maradok a hátrahajlításban, nyújtózok. Jövök vissza középre, kilégzésre döntök előre, ugyanúgy nyújtózom a karral, nyújtózik a hát, mindkét tér. Átlélegzem ezt a nyújtózást. Belégzésre jövök vissza középre, megnyújtózom felfelé, és úgy engedem le most a bal kezemet. Következő belégzésre felnyújtom a jobb. Kilégzésre döntök előre. Belégzésre jövök vissza középre, és hajlítok hátra. Jövök vissza középre. Döntök előre. Jövök vissza középre. Kilégzés, hajlítok hátra. Jövök vissza középre. Kilégzés, döntök előre. Belégzés, jövök vissza középre.
Kilégzésre hajlítok hátra, és most bent is maradok. Folyamatosan lélegzem, nyújtózom. Jövök vissza középre. Kilégzésre döntök előre. Nyújtózik a törzs, nyújtózik a kar, mindkét láb, lélegzem. Majd jövök vissza középre, megnyújtózom, és leengedem a kezem. Most ráteszem a tenyereket a széknek így az ülő részére, és megnyújtom a hátam, tehát finoman a medencét lehet itt billenteni, kiteszem oldalra a bal lábam, és a lábujjon támasztom meg, belégzésre picit emelem, majd kilégzésre visszaengedem. Belégzésre emelem, kilégzés visszaenged, belégzés emel, kilégzés visszaenged, belégzés emel, kilégzés visszaenged. Még egyszer emelem, és most meg is tartom. Majd visszaengedem a talajra. És innen, hogy itt oldalt van a lábam, innen emelem hátra, majd hozom vissza ide oldalra. Belégzést emelem hátra, és hozom vissza oldalra. Emelem hátra, hozom vissza oldalra. Még egyszer emelem hátra, és meg is tartom. Hozom vissza oldalra, és innen lépek vissza középre. Majd kiviszem most oldalra a jobb lábat, a lábujjamon megtámasztom. Belégzésre elemelem, kilégzésre visszaengedem. Belégzésre emelem, kilégzés visszaengedem. Belégzés emelem, kilégzés visszaenged. És most az emelésből bent is maradok, picit megtartom. Majd szép lassan visszaengedem a talajra. Innen nyújtózok hátra a lábbal, belégzés, kilégzésre hozom vissza ide oldalra. Nyújtózom hátra, hozom ki oldalra. Nyújtózom hátra, hozom ki oldalra. Még egyszer nyújtom hátra, és most meg is tartom. Majd hozom ide ki oldalra, és innen hozom be középre. Széken támaszkodva, szépen felállok. Kicsit átmozgatom most így a térdeket, átlazígatom most a izmokat, ez egy kicsit ilyen kis mélyebb izomtorna. Volt érezhetően. Jó? Most átfordulok így a bal oldalra, és a jobb kezem lesz a támaszkodó kezem, egyensúlygyakorlat, elemelem a bal lábat, és megfogom a térdemet, és húzom így szépen a térdet a mellkashoz, és megtartom, közben tolom lefelé a széket, figyelek arra nem, hogy elbillenjen a szék, majd szépen visszaengedem így középre a térdemet, és innen viszem ki oldalra, és most megtartom. Majd hozom vissza középre, és innen viszem hátra. Lehet madzag is nyugodtan, hogyha
Ha nem érem el, akkor ugye itt van a hevedet, és meg tudom fogni a lábacskámat vele. És hogyha megfogtam, akkor most közel húzom a sarkamat a farizomhoz, amilyen közel csak tudom, és a két láb combomat így megpróbálom összezárni. Fejtetővel nyújtózom felfelé, és a mellkassal nyújtózom előrefelé, felfelé. Majd innen kezdek el előre dönteni, és ha tudom, akkor szép lassan nyújtom fel a lábam. Amennyire tudom, széket tolom lefelé, nem engedem, hogy elbillenjen. Majd szép lassan jövök vissza középre, és akkor most elengedem a lábam, és le is teszem a talajra. És átjövök másik oldalra, fordulok a jobb oldalra, bal kéz összetámasztok, emelem a jobb lábat, megfogom a jobb érdemet, és húzom felfelé, székemet tolom lefelé. Fixálom a tekintetemet, lefelé irányítom a figyelmet. Kicsit így visszaengedem a térdemet, és innen viszem ki oldalra. Majd innen hozom vissza középre, és viszem most a hát mögé, ha nem érem el a lábfejemet, akkor megfogom hevedelrel, és zárom most a combokat, egymás mellé teszem, és finoman húzom a sarkamat a farizomhoz. Majd innen kezdek el előrefelé dönteni, tolom ugyanúgy lefelé a széket, és elkezdem távolítani a sarkamat a testemtől, amennyire éppen most ebben a pillanatban sikerül. Finoman nyújtózom, lélegzem. Majd szép lassan hozom vissza, lábam jövök vissza középre, és leengedem a lábamat. Most fordulok vissza a székemhez, és még egy kis gyakorlat, hogy belépek aztán megyünk a talajra, bal lábbal a szék alá, jobb lábbal egy kicsit hátra, illetve lehet igazítani egyébként. Tehát, hogyha úgy érzem, hogy nagyobb terpesz belefér, akkor lehet nagyobb terpeszt venni. Most egy kis csípőnyitás, lábújhegyre emelem a jobb lábamat, engedem le a medencét, hajlítom a bal térdet, engedem, ameddig tudom, majd innen nyújtom a lábam. Hajlítom a bal térdem, engedem le a medencét, majd nyújtom. Hajlítom a bal térdem, engedem le a medencét, majd nyújtom. Hajlítom a bal térdem, engedem le a medencét, és most megtartom. Átlélegzem ezt a nyújtózást. Majd nyújtom a lábam. És most innen szép lassan zárom a lábamat. Akár lehet ugye több részletbe is. Belépek a jobb lábbal most a szék alá, hátra lépek a ballal, és itt is, hogyha úgy érzem, hogy akár nagyobb terpesz is mehet, akkor ilyen kis araszolgatással tudom a terpeszemet nyitni. Majd hajlítom a lábujjakat, bal lábujjon megtámaszkodom, és hajlítom most a jobb térdet. Engedem le a medencét. Majd nyújtom. Hajlítom. Majd nyújtom. Hajlítom.
és még egyszer hajlítom, és bent maradok. Átlélegzem. Majd nyújtom, és szép lassan lehet akár így apránként összeszedni a lábakat. Hát már vártam a csendet. Csovag. Hát az őrület, tessék, a talajra most helyezkedni. Arra lehet fel. Enélkül már nincsen szék, jó van? Jó volt. Erről a hosszabb valamek érdekel. Jó. Elhelyezkedem nyújtott lábülésbe, és jön a kis heveder is, jó? Itt egy picit így átbillentetem átbillentetem magam, és rácsücsülök az ülőgomokra. Milyen tényleg? Megfogom a hevedert, átteszem a lábakon, olyan egy kicsit így közelebb fogom meg a lábakhoz a hevedert, amennyire csak tudom, jó? Belégzésre megnyújtom a hátam, és kilégzésre döntök a lábamra. Belégzésre megnyújt a hát, kilégzésre döntök a lábamra. Belégzés megnyújt a hát. Kilégzésre eldöntök a lábakra, és most bent is maradok ebbe a nyújtózásba. Belégzésre megnyújtom a hátam. Most csak a bal lábamhoz teszem a hevedert. Azaz. Most belégzésre elemelem a bal lábat. Kilégzésre visszaengedem. Belégzés elemelem. Kilégzés visszaengedem. Belégzésre elemelem, meg is tartom, és hogyha tudok, finoman rádöntök. Belégzés nyújt a hát, és úgy engedem le a lábamat. Most a hevederrel segítségével most így szépen felhúzom a lábamat, és belégzésre így nyújtom ki, egyenes a hát, kilégzésre hajlít. Belégzésre kinyújtom, kilégzésre hajlít. Belégzésre kinyújtom, és most bent is maradok ebbe a nyújtózásba. Kicsit így a lábamnak a való kapaszkodását arra használom, hogy a hátamat minél jobban meg tudjam nyújtani, minél egyenesebb legyen a hát. És még tovább megyünk a nyújtásba, és innen picit emelem fel, majd engedem vissza. Emelem fel, engedem vissza. Emelem fel, engedem vissza. Emelem fel, és most megtartom olyan közel, amilyen közel csak tudok. Innen egy picit rádöntök. Jövök vissza középre. Majd most csak a jobb kezembe fogom a lábam, akár most egy picit így vissza is lehet engedni a lábat. Jobb kezembe fogom a hevedert, és most a bal kézzel nyújtózok hátra. Bal kezem után nézek, és most megtartom ezt a nyújtózást. És csavarás. Majd jövök vissza középre, és szépen leteszem a lábamat a talajra. És csak a jobb lábamat
fogom át a hevederre. És finoman elemelem. Majd visszaengedem. Ilyenkor egy picit ilyen előredöntésben vagyok, tehát nem ilyen egyenesen van a törzsem, hanem picit így előre döntök, tehát rádöntök a lábamra, és ebben a rádöntésben, ahogy a törzsem megtartom, úgy emelem el egy picit a lábamat, és úgy engedem vissza. Elemelem, és visszaengedem. Elemelem és megtartom. Picit tudok, rádöntök. Majd belégzésre megnyújtom a hátam, és hajlítom így a lábamat, húzom magam felé, és innen felnyújtom. Majd hajlítom, most viszont szép egyenes a törzs, nem dől előre. Belégzésre nyújtom a lábam, kilégzésre hajlítom, belégzésre megnyújtom, és most nyújtva is hagyom. Mint ahogy így kapaszkodom a hevederbe, így nyújtom szépen a törzsen. Majd innen hozom közel a lábam, és engedem vissza. Hozom közel a lábam, és engedem vissza. És most hozom olyan közel, amilyen közel csak meg tudom tartani. Majd innen kezdem finoman rádönteni a törzsemet. Csak finoman, hogy a nyújtózás megmaradjon a törzsben. Majd belézésre megnyújtom a hátam, kicsit így vissza is engedem a lábam, és most a bal kézzel fogom át a hevedert. Megy hátra a jobb kéz, és a jobb kezem a felnézet. Jön vissza középre a jobb kéz, és szép lassan leengedem a lábamat a talajra. Most félreteszem egy kicsit a hevedert, hátam mögé teszem a kezem. Talpra húzom most a bal lábamat, elemelem a medencét, és visszaengedem. Kinyújtom a bal lábam. Talpra húzom a jobb lábat, elemelem a medencét, és visszaengedem. Kinyújtom a jobbat. Megint jön a bal láb talpra, emel a medence, és visszaenged. Kinyújtom a bal talpra, húzom a jobbat, emel a medence, és visszaenged. Nyújtom ki a jobbat, talpra húzom a balt, most elemelem a medencét, és meg is tartom egy picit, addig, ameddig meg tudom tartani. Hogyha bármikor elfáradok, akkor csak lecsücsülök, és újra elveszem a pózt. Egy szép lassan visszacsücsülök, kinyújtom most a bal lábat, és talpra húzom a jobbat. Emel a medence, megtartom. Majd szép lassan visszacsücsülök. Maradt talpon a jobb láb. Megint megfogom a hevederemet. Átfogom a bal talpamat a hevederre. Belégzésre megnyújtom a hátam. Kilégzésre döntök rá. Belégzés nyújt a hát. Kilégzésre döntök rá. Belégzésre megnyújtom a hátam. Kilégzésre rádöntök a lábamra, és most egy picit fent maradok, átlélegzem, nyújtózom. Belégzésre megnyújtom a hátam. Elengedem most a hevederemet, megkapaszkodom a bal kézzel a jobb kézembe. Jobb kéz megy a hát mögé. Bal kéz jobb tér, fordul a fej, jobbra-hátra.
És a bal sarokkal nyújtózom a talajon. Majd jövök vissza középre, fordulok vissza középre, kinyújtom most a jobb lábamat, talpra húzom a balt. Átteszem a hevedet a jobb talpamra. Belézésre megnyújtom a hátam, kilézésre döntök rá. Belézés, megnyújt a hát, kilézésre döntök rá. Belézés, megnyújt a hát, kilézésre rádöntök a lábamra, és bent maradok a nyújtózásban. Belézésre megnyújtom a hátam, majd elengedem a hevedet, és most megfogom a jobb kézzel a bal térdemet, bal kéz megy a hát mögé. Megnyújtom a hátam, fordul a fej, balra hátra, és nyújtózom a jobb sarokkal a talajon. Belézésre jövök vissza középre. Most jövök hanyatfekvő helyzetbe, és a hengerpárnát a derekam alá teszem. Illetve a medencémet támasztom meg vele, tehát olyan úgy helyezem el a párnát, hogy a medence egy picit így, minthogyha lelógna a párnáról, tehát egy kicsit ilyen billentett állapotban van a medence. Megkapaszkodom vagy a párnában, vagy letehetem a két kezemet a talajra, tenyérrel lefelé, és felemelem, felnyújtom a lábakat. Legyenek kis teltezve a lába. És most egy kicsit így tudatosítva a testemet, elengedem a törzsömet, elengedem a karokat, fejemet, tehát hogy így ami alá van támasztva, és nem szükséges a póz megtartásához, azokat a testrészeimet teljesen ellazítom. Nyújtom a térdemet, amennyire csak tudom, nyújtózom a lábakkal, és lazák a lábfejet. Oldottan lélegzem, és a medencémet is megpróbálom tudatosan ráengedni a párnára. Majd nyújtózom a sarokkal, majd spicka teszem a lábfejet, és ezt így váltva végzem a saját ritmusomban, egyik irány másik irányba nyújtózom. Majd egyik pipa, másik spic, így folytatom tovább a finom nyújtózást. Megállítom a mozgást középen, és kifelé közzük a lábfejekkel. Megállítom, és közzök befelé is. Megállítom a mozgást, és csak így megint bent maradok a nyújtózásba. Figyelem, hogy ezekkel a kis finom mozgásokkal milyen áramlásokat hoztam létre. Majd ilyen kis finoman így átrezegtetem a lábakat, tehát ilyen kis finoman átmozgatom. Még egy kicsit intenzívebbé tesszük az áramlást. Nagyon jó hatással van ugye a vénás keringésre, nyirókeringésre, mindegyrészt az, hogy a láb ugye fent van, fej lent van, másrészt pedig ez a kis mozgás. Majd megállítom, és megint figyelem, hogy milyen kis érzetek jönnek a mozgás végén. Majd egyenként teszem le a talpakat így a talajra, hogyha nem okoz problémát, akkor egyenként
és így engedem, hogy megnyúljon a testem. Karokat felvihetem így a fej fölé, leteszem akár a kézfejeket a talajra, megtámasztom a karokat a talajon, hajlítom a könyököket. És most egy picit bent maradok ebbe a passzív nyújtózásba, engedem, hogy megnyúljon a test. És csak figyelem az érzeteket, és teljesen ráengedem magam most a párnára és a talajra. Majd talpra húzom a lábakat, jönnek vissza a kezek, és kiveszem most a párnát magam alól, mögött teszem, és elemelem most a lábakat, és megfogom a térdeket, húzom a mellkashoz a térdeket, és emelem a fejem, közelítem a lábamhoz a fejemet, egy picit átlélegzem most a zsugorpóz, megnyújtom a derekam, és szép lassan engedem vissza magam a talajra, és most már akkor a relaxáció jön.